Ugye a fegyelmező társadalmat felváltotta egyfajta teljesítménytársadalom, már nem a külső kényszerek az, amik minket elnyomnak, hanem a belső motivációink, a saját ellenségeink. És az az önkizsákmányolás. Science Café, a Tipotech kiadó tudományos podcastje. Érdekfeszítő témák, aktuális kérdések és valódi szakértők. Vendégünk Trajer Tamás pszichiáter, pszichoterapeuta, a Semmelweis Egyetem osztályvezető főorvosa, akivel a kiégés és az önkizsákmányolás jelenségéről beszélget Horváth Bence újságíró. Gondolkodj velünk! Ez a Science Café, a Magyar Tudományos Akadémia támogatásával. Nagyon nagy szeretettel köszöntök mindenkit. A Science Café sorozaton a Tipotech kiadó új, ha jól tudom, akkor még soha hasonló projektje nem volt a kiadónak, úgyhogy ezért is nagyon izgalmas, hogy itt lehetünk. Általában azt találtuk ki menetrendnek, hogy az elején meghívott vendégünk fog tartani egy 20-30 perces előadást, utána pedig beszélgetés, ideális esetben minél több nézői kérdéssel. Én amúgy Horváth Bence vagyok, újságíróként dolgozom, de ez a téma rendkívül közel áll hozzám, ugye a kiégésről van szó, meg az önkizsákmányolásról, úgyhogy szerintem ez elég sokan tudnak kapcsolódni ilyen-olyan szempontból. Nem véletlen egyébként, hogy az elmúlt években az összes hasonló témába vágó előadásra általában minden jegy elfogyott. Szerintem ez is egyfajta tünete annak, hogy ez mennyire sokakat érint. Dr. Trajer Tamás lesz ma itt velünk, aki pszichiáter, pszichoterapeuta, és emellett, és ezt felolvasom, hogy ne roncsam el, a Semmelweis Egyetem pszichiátriai és pszichoterápiás klinikájának munkatársa. És ő fog nekünk beszélni, és mivel én láthattam előre a diáját, ezért pontosan tudom, hogy van benne egy olyan, ahol ő a saját munkásságáról és ehhez a témához való kapcsolódásáról mesél, úgyhogy erről nem is mondok többet, hanem szép lassan lekeverve ezt a vázat, átváltok a másikra. Üdvözlöm mindannyiukat, mindannyiótokat. Nem tudom, lehetséges egyszerűség kedvéért, hogyha tegeződjünk az előadás alatt, és utána bárki, ahogy szeretné. Könnyebb úgy beszélnem. Hát köszönöm először is a meghívást a Tipotech kiadónak, hogy fölkértek erre az előadásra, és Bencének a bemutatást. Majd arról is beszélek közben, hogy mi az, amiért ez a téma engem érdekel, de valójában a Byung-Chul Han-t azt az elmúlt 5 évben kezdtem elolvasni. Egyrészt azért, mert nagyon jól illeszkedett a pszichoterápiás, egzisztencialista pszichoterápiás vonalhoz, amiben most sokan dolgozunk, a Dasein Analitikus Egyesületben. Másrészt pedig a Covid kapcsán a kiégés, és egy nagyon sok kiégés tréning, amit végeztünk, hogy a felméréseket csináltunk, az első könyvei között volt a Kiégés társadalma, az alapvetően jól megmutatta ennek a hátterét, nem csak filozófiailag, hanem lélektanilag is. Tehát nagyon érdekes, hogy Byung-Chul Han-t ugyan popfilozófusnak tartjuk, de valójában pszichológiai magyarázatokat ad ehhez a dologhoz. Amiben most dolgozom, az egyébként nagyon sokat foglalkozom mesterséges intelligenciával. Most alakítottuk meg a Pszichiátriai Társaságban a mesterséges intelligencia szerepe a pszichiátriában, pszichoterápiában szekciót, úgyhogy ez most ugye nem tartozik ide, és hát kicsit távol is áll Byung-Chul Han szellemétől, sőt, amikor láttam ezt a felmérést a QR kóddal, akkor eszembe jutott, hogyha valójában a Byung-Chul Han szellemében mértük volna föl, hogy mit szeretnétek hallani, akkor nem így csináltuk volna, mert ez az infokráciában leírt, meg a digitizmusban leírt elveknek teljesen ellentmond. Valójában úgy kellett volna csinálni, hogy megkérek mindenkit, hogy forduljon a mellette ülőhöz, akit nem ismer, próbálja elmondani neki, és akkor ebből a diszkuszióból kialakul egy szervesebb valami, amiből fölbudjon egy közös csoportvágy, hogy miről legyen szó. Tehát nem ezt csináltuk, hanem inkább megmutattuk ezt az individualista, széken ülő és a saját gépén pötyögő jelenséget, ami ellen egyébként a szerző nagyon sokszor szól. És az elején, mielőtt nekivágnánk a könyvének, kicsit a kiégés társadalmáról beszélnék, megmutatom, hogy a Tipotech kiadó mennyi könyvét megjelentette az elmúlt években. Azt hiszem mostanáig legalább 12 könyve megjelent. Ugye ott van a kiégés társadalma a jobb alsó sarokban, nem tudom, hányan olvastak ebből egyet, kettőt, hárman.
Oké, szóval ami a kedvenceim, csak így hadd mondjam, tehát a kiégés társadalma mellett a pszichopolitika szerintem nagyon jó. Mindegyik jó. A ritus eltűnése, érosz haldoklása, tehát ezek azok, amik leginkább megragadóak. A narráció válságáról nemrég jelent meg múlt héten az Élet és Irodalomban egy recenzióm, egy rövid könyvajánlás, hogyha valakit érdekel. Azt hiszem, az a legutolsó, ugye, ami most megjelent. Ugye a kérdés az, amikor a kiégés társadalmáról beszélünk, ezek ilyen nagy szavak, hogy tényleg, ugye régen beszéltünk, narcizmus társadalom, mindig vannak ilyen buzzwordök, amivel az ember így megpróbálja leírni a zeitgeist, hogy mi történik körülöttünk. Fölmerül az, hogy most már nem ebben a kontrolláló Foucault-i világban élünk, ahol minket kontrollálnak, fegyelmeznek, kórházak, óvodák, iskolák, hadsereg, munkahely, börtönök, laktanyák, ugye az 50-es évek leírása ez volt leginkább, hanem egy másik rezsim van, persze Magyarországon ez nem teljesen így, nálunk azért ez egy hibrid rezsim, ahol inkább irodatornyok vannak, corporate culture, bankok, repülőterek, munkahelyek, laboratóriumok vannak, ahol mindenki szorgosan dolgozik. Ugye nem ez most már a 21. században már nem egy fegyelmező társadalom talán, hanem inkább egy teljesítménytársadalom, ahol az a kérdés, hogy ki mennyire tudja optimalizálni magát, kiteljesíteni. Az önsegítő könyvek sorozata mind arról szól, hogy próbáljuk meg még jobbak lenni, túllépni önmagunkon, hogy lépjük át saját magunkat, hogy képesek legyünk megtalálni azokat az erőket, amiket nem is tudunk, hogy vannak bennünk, és azokat fejlesszük tovább. Ugye most már nem engedelmes alatvalók vagyunk, sugallja ez a fajta új szemlélet, hanem olyan teljesítmény alanyok, akik optimalizálják a saját teljesítményüket a társadalomba, a közösségért. De hogy az valójában mit is jelent, és miért furcsa ez, az majd később lesz szó, de hogy tulajdonképpen egy alvállalkozói vagyunk ennek a társadalomnak, egy közösen működünk. Itt behoznám a Slavoj Žižeket, nem tudom, ismeri-e valaki, mert az ő gondolatai közel állnak a Byung-Chul Han megértéséhez, persze nem olyan nehéz a Byung-Chul Han megérteni, és hát egyébként a Slavoj Žižek könyvének a bemutatója lesz jövő héten, ha valakit érdekel, szintén ott beszélek erről, hogy ő azt mondta a 90-es évek végén, egy élő szlovén filozófus, hogy annyi fordult meg az ideológiában, hogy régen azt mondták, főleg marxista pozícióból, hogy hát nem tudjuk pontosan, mi történik, mégis tesszük, nem ismerjük fel azt, hogy mi van velünk, de úgy viselkedünk, és nem vagyunk tudatában annak, ami történik, és úgy viselkedünk mégis, hogy elvárják. Ugye ez a Freudnak is egy klasszikus paradigmája volt a tudattalan kibontásakor, és Zizek most meg azt mondja, hogy hát tulajdonképpen ezen rég túl vagyunk már, ezt el kell felejteni, most már anélkül, hogy ne tudnánk, pontosan tudjuk, hogy mi az, ami rossz nekünk, pontosan tudjuk, hogy mi az, ami nem jó, mégis tesszük. Tehát tudjuk, és mégis tesszük. Ez a helyzet áll elő, és ez az ideológia. Erre mondja, hogy az ideológia az valójában nagyon erős, és ennek a felismerése fontos. Mehet tovább. Ja, és még annyi, hogy erre mondja ugyanúgy a Byung-Chul Han, hogy ez az a tudatos önkizsákmányolás. Tehát amikor majd később mondom részletesen, hogy az önkizsákmányolás azt jelenti, hogy tudjuk, hogy nem jó nekünk, ha többet dolgozunk, és erőforrásainkat elpazaroljuk, vagy kimerülünk, mégis ebbe belehúzzuk magunkat, mert azt hisszük, hogy ezt saját akaratból a szabadság mítosza mentén tesszük meg. Ezt csak azért mutatnám be, mert a pszichopolitika könyve ezzel a mottóval kezdődik. Ez a Jenny Holzernek egy ilyen street art neonfény műve volt New York egyik utcasarkán, a Times Square-en azt hiszem. Ugye azt írta rá, ott van fönt jobb oldalt, hogy védj meg attól, amit akarok. Ugye ez tulajdonképpen ezt első körben úgy is olvashatnánk, hogy 82, hogy hát a konzumerizmus, a vásárlás miatt, hogy ne akarjak annyit magamnak, elégedjek meg a kevéssel. De tulajdonképpen azt is jelenti, hogy nem csak a konzumerizmus ellen lázad, hanem egy potenciálisan bonyolultabb jelentés is van benne, hogy sok időt töltünk azzal,
hogy foglalkozunk azzal, hogy mit akarunk. De valójában azt kell kitalálnunk az egyén számára a személyes fejlődés részeként, hogy mi az, ami jó nekünk. Ugye ez nagyon fontos. És hát itt a könyv, amit javaslunk mindenkinek. Ezt azt hiszem többször is kinyomták már, ugye? Azt hiszem eddig talán az a legsikeresebb könyve. Ugye erre az alapállítás a könyvnek egyébként nagyon jó a ChatGPT, ha betölti valaki a könyvet, és megkéri, hogy foglalja össze 6 oldalba, akkor összefoglalja 6-ba, és ha azt mondja az ember, hogy 2 oldalba, akkor 2-be, 3, és akkor azt mondja, hogy 3 mondatba, és azt mondja, 1 mondatba, és ezt csináltam, és megkértem, hogy mondja 1 mondatba, hogy miről szól a könyv, és akkor azt mondta, hogy a napjainkban a szabadság válik a legalattomosabb kényszerré, észrevétlenül előkészítve a talajt egy újfajta zsarnokságnak, az önkizsákmányolásnak. Nem lehet azt gondolni, hogy a ChatGPT az okos, de hogy kétségtelen ezt a mondatot elolvasva, erről szól a könyv. Nem? Abszolút. És vegyük, mi is ez az önkizsákmányolás? Ugye az, hogy az egész múlt század közepétől kezdve az önkiteljesítés, önmegvalósítás volt egy ilyen buzzword a pszichológiában is. Az azt jelenti, hogy ismerd meg önmagad, találd meg az erőforrásaidat, mi az, amiben fejlődnöd kell, az fejleszd, és azért tegyél meg mindent. Ez egyébként nem egy rossz irány. A kérdés az, hogy valójában azokon a helyeken, ahol dolgozunk vagy tanulunk, tényleg ez történik-e, és tényleg ennek nincs valami olyan mellékhatása, ami nem jó nekünk. Néhány fő üzenetet szedtem itt össze a könyvből, és hát ha valaki kéri, akkor el is küldöm az előadást így összefoglalva ezeket a diákat, hogy azt mondja, hogy tulajdonképpen, amit az előbb már mondtam, hogy a fegyelmező társadalmat felváltotta egyfajta teljesítménytársadalom, már nem a külső kényszerek az, amik minket elnyomnak, hanem a belső motivációink, a saját ellenségeink. És az az önkizsákmányolás. És az minden lehetséges kultúrája elfolytja a határokat. Az, hogy ugye az lehetsz, aki akarsz lenni. Ugye az amerikai álom. Itt és mindenhol. Nem kell pihenned, nem kell elfogadnod a kudarcot, kiégés az nincs, a gyengék égnek ki. Tehát aki igazán erős, az mindent kibír. Ugye a depresszió is nem egy baj, hanem egy belső összeomlás, és hát mégis ez a multitasking és a figyelem szétterelődése az egy szükségszerűség. Tehát az arra jó, hogy még inkább hatékonyabban dolgozzunk. Képesek legyünk egyszerre beszélni a gyerekeinkkel, otthon legyünk a családtagjainkkal, közben dolgozzunk is, közben megoldjunk 1000 más feladatot. Ugye ez a Covid alatt lett ilyen csúcsos egyébként, tehát nagyon felfutott, amikor sokan kénytelenek voltak otthon maradni, home office-ba dolgoztak, és végtelenül kimerültek. Ugye, és van ebben egy teljesítmény alanynak egy paradoxon, amire a Byung-Chul Han figyelmeztet, hogy minél szabadabbnak hiszi magát valaki, annál jobban beleragadhat ebbe a végtelen önoptimalizáló csapdába, egy ilyen spirálba, hogy azt gondoljuk, hogy akkor nekem ez a kiteljesedésem fontos. És amire beszél a Han a könyv végén, meg egyébként a későbbi könyvei erre a gondolatra nagyon gyakran visszautalnak. Tehát aki olvasta a többi könyvét, van egyfajta reiteratív, ilyen edukatív visszatérés, nagyon sok gondolat. Újra visszatérni, ha metaforikus a nyelve, nem mindig egyszerű, de azért könnyen érthető. Ugye azt mondja, hogy a jövő lehetőség az, hogy valahogy vissza kell nyerni a szemlélődés, a valódi pihenés, és a kapcsolataink minősége iránti érzékenységet, és ezt ki kell találni újra, mi az a siker, mi az érték. Valahogy elvesztettük ennek a jelentőségét. Ami még itt volt, nem tudom, volt-e valaki, a CEU-ban volt 2,5 éve vagy azt hiszem 2 éve egy előadása Byung-Chul Hannak. Ott volt valaki esetleg? Ugye ott megkérdezték tőle, hogy jó, de hát a saját életében hogy tudja ezt megvalósítani, ezt a távolmaradást, ezt a fajta szellemi idiotizmust. Ugye azt is használja, hogy távol kell maradni ezektől a kihívásoktól, hogy mi ebbe belekerüljünk, ebbe a digitizmusba, az infokráciába, ne szívjon be minket ez az egész szemtelen digitális világ. És akkor hát azt mondta, hát kertészkedni kell, ő is otthon kertészkedik, nyirogatja a rózsákat, és
hogy elképzeltünk egy idilli képet, hogy járkál a kertben, és lepkék repdesnek, és filozófusunk ott lépdel egyik helyről a másikra. Tehát egyfajta visszafogás. Ugye Wim Wendersnek van ez a filmje, nem is tudom, hirtelen a címét, amikor egy WC tisztítóról szól. Igen, tehát hasonlóan. Tehát ezt szoktam mondani, a visszavonulás, az idiotizmus, a saját magunknak a megfékezése a fontosabb, és hogy lássunk, ezzel tudunk perspektívát nyerni az egész életünkre. És akkor kérdeztem valaki, jó, de hát akkor hogyan reagál azokra a meghívásokra, hogy elhívják egy ilyen konferenciára? Igen, mert hát ugye nem olvas e-mailt, hát ő nem olvas e-mailt, nincs mobiltelefonja sem. És akkor azt mondta, hát van egy ember, aki a kiadó, és köztem jön naponta, és elmondja, hogy milyen e-maileket írtak. Tehát, hogy azért nyilván nem olyan egyszerű ez a leválás, tehát a digitizmustól és a világtól, de hogy valójában ez nagyon fontos, amit mond, hogy ez így kéne, hogy legyen. Ugye a multitasking, vagyis a regresszió, multitasking az egy, nem tudom, valaki észrevette magát, hogy ilyet csinál, egyébként mindenki csinál, akinek mobiltelefonja van. Gyakorlatilag egy ilyen élettani ADHD-t, hiperaktív, figyelemzavaros állapotot okoz. Az ember figyel valamire, nagyon koncentrál, de közben máshova nem, és aztán vált, és akkor úgy éli meg, aki őt éppen ott próbálja interakcióba vonni, mint egy igazi ADHD-s felnőttet, aki nem tud figyelni, és össze-vissza csinál valamit, nem tudni, hogy mi az, amire valójában fókuszál. Ez az, amit például pszichiáterként nagyon gyakran látunk. Sokan jönnek felnőtt ADHD-sként hozzánk, és az interjú közben is előveszik a telefonukat, és megválaszolnak egy Facebook kommentet. Ez azért már nem multitasking, de nagyon könnyű ezt így csinálni. Nem megyek ebbe bele, ebből sokat beszéltem már. Ugye újra az alján ott van, hogy megoldás irányába mutató gondolat az, hogy pihenés, a tétlenség, a kontempláció élményét kéne újraélni, és újraértékelni a pszichés egészséghez és az emberi méltóság visszaszerzéséhez. Hogy van-e remény, hogyha tényleg ennyire elharapózott ez a digitizmus, ennyire beszív minket. Most jelenik meg most jelent meg tavaly a utolsó könyve eddig a remény szelleme. Ott magyarul ott van a lapja, de még nem jelent meg magyarul, csak odaírtam magyarul. Ugye, ez egy nagyon rövid írás. Tulajdonképpen azért írta, mert nagyon sokan kapott kritikát arról a szerző, hogy az előző könyveiben egy pesszimista világot ír rá, ahol hát azt írja, hogy ez van, beszív minket a világ, ellen kell ugyanállnunk a digitizmusnak, az infokráciának, vissza kell szereznünk a rítusokat, de nem tudjuk, fel kell ismernünk a szépet, újra felfedeznünk, észre kell vennünk a neoliberalizmusnak ezt a behúzó, kizsákmányoló erejét, aminek egyébként nem az ideológia az, aki ezt hajtja, hanem saját magunk a szabadság nevében. És hogy akkor mégis mit lehet tenni? Van-e itt remény? És akkor ezt megírta ezt a rövid könyvet, ami szerintem egyébként nem ad erre igazán válasz, de van egy rész, ahol kritizálja ebben a könyvben az egzisztencialista pszichológiát és filozófiát is, elsősorban Heideggerrel vitázik, hogy az egzisztencialista pszichológia és pszichoterápiában, amiben hát én is utazom, például Irving Yalom, nem tudom, ismerik-e, ő egyik nagy alakja, hogy ott azok a fő tételek, hogy az emberrel az egzisztencialista pszichoterápiában 4 egzisztenciáléval kell foglalkozni, és azokat megérti és meghaladja, akkor jobban, nem biztos, hogy jobban lesz, de hogy akkor legalább egy kicsit jobb lesz neki. Nem biztos. Ugye az a 4, az egyik a halállal való szembenézés, a második az az izoláció, a harmadik az a jelentés nélküliség, hogy nincs az életünknek jelentése, és a negyedik, nem is tudom mi, az a halál. Ugye az a szembe kell nézni. És ha ezek sikerülnek, ez a 4, akkor nagyjából úgy tovább élhetünk már teljesen reménytelenül az egy valódi halálig. Ugye erre mondja a Byung-Chul Han, hogy valójában ez egy rossz irány. Tehát az egzisztencializmusnak az életet a halál felől nézni, hogy aznak az elfogadása tesz szabaddá, hogy egy felismert szükségszerűségből következő tudatos társadalmi cselekvéssel a közösséget szolgáljuk ilyen Sartre módon, hogy ez nem sikerül ebbe a világban már, ami így kizsákmányol minket, sőt, ahol mi magunk zsákmányoljuk ki magunkat. Ezért azt mondja, hogy
igazából azt kell kitalálni, hogy egy újjászületésre van szükség. Visszatér erre a Hannah Arendt-féle újjászületés fogalomhoz, hogy találjuk ki, hogy kik voltunk, mikor gyerekek voltunk. Van kind vár, ugye mondja a Berlin felett az ég elején a vers. Tehát, hogy megtaláljuk azt a fajta forrást, ahonnan jövünk, és azt a fajta kontemplatív, hátravonult, csodálkozva a világra néző, lelassult magunkat, akivel jobb lenne szemlélnünk azt, ami körülöttünk van. És most kicsit beszélnék a kiégésről, mert ugye a regény az inkább, vagyis az írás, a könyv az elsősorban a filozófiai és a pszichológiai rétegeit mutatja. Tehát tudni kell, hogy a WHO is komolyan vette a burnoutot, nem csak a Covid alatt, már 19-ben bevették hivatagos betegség kategóriába. Mégpedig kezdetben egyébként a burnout csak az egészségben dolgozó személyzeteknek volt az elfogadott betegsége, és hát akkor 2010-től kezdték ezt látni, hogy hát ez nem csak a segítő foglalkozásúakat érinti, hanem szinte mindenkit, aki dolgozik. És akkor kezdték meghatározni úgy, hogy legalább 3 kritérium van a kiégésnek, ami látszik tünetekben. Az egyik a fáradtság, a fizikai kimerülés, a másik az, hogy a munkával kapcsolatban negatív érzéseink lesznek, mentálisan is eltávolodunk attól, amit csinálunk. Nem érezzük a sajátunknak, és hát a hatékonyságunk is csökken. Ez persze egy nagyon kapitalista meghatározás, a hatékonyság csökken a munkában, ugye látszik a rezonancia. És hát nyilván ki kell zárni, hogy valakinek nincs szorongás, a zavar, a depresszió, de hogy magában ezek a tünetek is nagyon sok embernél meglátszanak. Mehet tovább, köszönöm. A Christian Maslachnak a kérdőíve, ez a Maslach-féle kiégés kérdőíve, ez nagyon gyorsan ki lehet törteni, online elérhető, és jól be lehet lőni egy szinten, hogy mennyire vagyunk kiégve. Ezt javaslom mindenkinek, hogy csinálja meg, aki úgy érzi, hogy veszélyeztetett. Még egy picit vissza, igen. Tehát, hogy ő azt mondja, hogy a nagyvizsgálatok alapján 3 fő tünet van. Az érzelmi kimerülés, a depersonalizáció, ami olyasmit jelenthet, hogy úgy érezzük, hogy ez, aki én vagyok, az nem is én vagyok. Tehát, hogy valami más vagyok, mint akinek kéne lennem. Ez a derealizáció ellentéte kicsit, tehát nem a valóság más tőlem nagyon, hanem én nem igazán az vagyok, aki szeretnék lenni. És hát a teljesítménycsökkenés itt is benne van. A kiégés fokozatainak van legalább 4 fokozata, amikor például belépünk tényleg egy olyan helyre, ahol azt mondják, hogy itt a legjobb, egy marketinges, egy cégnél bármit megtehetsz, forrásokat mögé tesszük, olyan projektet csinálsz, amit szeretnél, azt kutatsz, amit akarsz, és ilyenkor a túlzott lelkesedés, a fokozott teljesítményre ösztönözzük magunkat. Ezzel nincs is baj, ez általában működik. És aztán jön egy idő után, mikor ezekbe bele is állunk, akkor látjuk, hogy a lelkesedés alábbhagy, képesek vagyunk rálátni az oka, arra gondolták, hogy ez egy kényszeres, lopási kényszer, és mindenféle modellje volt, még csak rá nem jöttek, több interjú után, hogy azért, mert ki lehet váltani, meg egy bizonyos érték után, hogy a börtönnel ki lehet váltani a büntetést, és akkor fél évre bevonultak börtönbe. Azért, mert annyira jók a japán női börtönök, az időseknek készített börtönök, ott vannak csoportfoglalkozások, nyelvi kurzusok, könyvtár, egy csomó minden ilyen. Tehát nálunk, hogy ilyen nem lesz nálunk szerintem, ezt nem javaslom senkinek, de hogy kétségtelen, hogy ennek van egy ilyen vonzata is, hogy túl soká élünk ahhoz, hogy most már 65 év fölött nem tervezi meg sok ember az életét, és azt nagyon gyakran látjuk egy ilyen 65 éves embereknél így megáll a dolog, ha nem történik valami változás életében, ahol nem tervezi a nyugdíjba vonulását, akkor összeomlanak. Ugye, amit még találtak Japánban, nagy korporét cégeknél, Mitsubishi, meg ezeknél, hogy ugye Japánban a kultúra olyan, nem szabad az öregeket elbocsátani, a munkahelyről kirúgni. Ezért, ha valaki nem szabad azt mondani nekik, hogy menjenek el nyugdíjba. Azért, ha valaki nem akar, akkor nem mondják neki. Viszont ez nagyon rossz, mert 100 évig élnek. És 65-100 évig élő nyugdíjasokkal tele van a Japán, egyébként a kompetitív gazdasági élet nagy cégei is. Ezért azt találták ki, ez egy ilyen elfogadott HR-es dolog, hogy építenek ilyen barakkokat,
ahol ezek az idős munkavállalók ott ülnek, kapnak egy számítógépet, és van minden 10-esével van egy titkárnőjük, és ilyen fal feladatokat végeznek, reggel bemennek, egy fekete aktatáskával, nem tudom, utazott-e valaki a tokiói metrón, minden férfi fekete zakóban van, fehér ingben, fekete nyakkendőben, és egy fekete aktatáskát szorongat, nem vicc, azt hittem, hogy először ez egy ilyen falanszter, mint egy ilyen, de ez ilyen, és ezekben a barakkokban laknak így az idősek, és ott dolgoznak idézőjelben, ami nagyon bizarr nekünk, de valójában mutat egyfajta disztópiát, hogy tényleg mi is történik, miért kell nekünk állandóan dolgozni, nem kell, az a munka, ez a 8 óra pihenés, 8 óra szórakozás, ez az egész, ezt a Beatrice találta ki, ez nem ez jó. Szóval, hogy bocsi, de elvesztettem a fonalat, hogy miről is volt az eredeti kérdés. Alapvetően arról kérdeztem, hogy ez a már én is közben máson gondolkozom. Nekem is eszembe jutott egy anekdota, amit meg elmondom gyorsan, mert ez közel van földrajzilag. Valamelyik pár évvel ezelőtt ilyen kiégésről szóló cikkembe idéztem, és ugyanazt mondja Franciaországban, ahol valamelyik régióban a munkanélküli segélynek feltételevé kötötték, hogy bizonyos embereknek el kellett menni kamúgyárakba dolgozni, ahol semmit nem, tehát hogy nem volt konkrét produktum az egésznek a végén, de részt kellett venni a gyártási folyamatban, ugyanúgy 8 órában, és ennek feltétele volt a kifizetése. Tehát egyébként igen, ilyesmi volt a kérdésem, hogy a munkának ez a központi szerepe, ami szemmel láthatólag sokaknak, hát most ezt nehéz úgy, tehát nyilván az ember könnyen mondja azt, hogy nem szívesebben töltené szabadon az idejét, tehát hogy ez értem, de hogy közben meg mégis, mintha lenne egy ilyen elmozdulás azzal kapcsolatban, hogy hányan betegszenek bele konkrétan abba, hogy dolgozniuk kell. Tehát, hogy könnyű azt mondani, hogy én nem szeretnék dolgozni, mert nyerünk a lottó, meg ilyen álmai van sokaknak, de hogy mintha itt nem csak erről lenne szó, hanem arról is lenne szó, hogy ahogyan dolgoznunk kell, az változott meg eléggé radikálisan az elmúlt x évtizedben elmélet szerint. Igen, hát ez nagyon nehéz, de inkább szerintem az a lényeg, hogy nem kell feladni, tehát nehogy most itt valaki hazamenjen, és azt mondja, hogy mostantól kezdve egy kertbe fogok virágokat metszeni, és feladom a munkahelyemet, gyerekeimnek pedig csak így integetve, levelezve fogok kapcsolatot tartani, és az e-mailjeimet összetöröm. Hanem azt jelenti, hogy tudatában legyünk ennek, hogy mi történik. Tehát, hogy lássuk, hogy ennek mi is részese vagyunk, és a kiégést észrevegyük, hogy ezt mit csináljuk. Tehát, hogy az oké, hogy ránk nyom valaki valamit kívülről, egy elvárást, de hogy mi azzal mennyire működünk együtt, az rajtunk múlik. Ez szerintem a fontos, mert ezt nagyon nehéz észrevenni. Tehát az, hogy nemet tudjunk mondani. Ugye vannak erre kifejezett tréningek vannak erre, hogy képes legyen valaki a főnökének nemet mondani, ha újra akarja, hogy valamit csináljon, és akkor mondani, hogy na nem. De ezt úgy mondja persze, hogy ne rúgják ki rögtön, hanem úgy tudja mondani, hogy az visszahasson, tehát hatékony visszajelzést adjon. Szóval, hogy ez szerintem inkább ez egy szemlélet ez, hogy ez a fajta visszavonulás, ez a tudatos idiotizmus, ez a hátralépés, ez a metaszintre jutás, ez segítsen minket abban, hogy tudjuk, mi a fontos, és tényleg lássuk azt, hogy tényleg miért élünk. Ugye ez egy ilyen alapkérdés. A szeretteink jól vannak-e velünk, mi jól vagyunk-e velük, a közösségünk, amiben élünk, annak adunk-e örömet, kapunk-e tőlük örömet. Ha nem, akkor ezen dolgozzunk. A többi az nem számít, az csak egyéb sallang. Az utolsó kérdés, amit még mindenképp én tennék fel. Ősszel szintén a Tipotech kiadó gondozásában volt egy ilyen Hán olvasókör, ahol 3 alkalommal olvastuk 3 különböző szövegét, és ott nagyon látványos volt, hogy persze mindenki tud ezekhez kapcsolódni, meg mindenkinek rengeteg gondolata volt, de a legizgalmasabb mindig az volt, hogy és akkor mi a teendő. És nekem ez az a pont, ezt talán elárulhatom, ahol a leginkább annak hiányérzeteim a Hán szövegeivel kapcsolatban. Én is olvastam a kertészkedéses könyvét, és azért kicsit az volt az érzésem, hogy hát ez egy ilyen hiperprivilegizált pozíció, hogy oké, hogy nem foglalkozik az e-mailjeivel, de gondolom azért azokat az átutalásokat megkapja a jogdíjaiért, és hogy ő tudja azt csinálni, hogy egész nap kint van a kis kertben. De ha még a materiális részét félre is tesszük, tehát mondjuk feltesszük azt, hogy valaki berendezkedik egy alacsonyabb jövedelem szintű, de békésebb és visszafogottabb életre, ami valószínűleg egyébként többeknek járható lenne, még akkor is van egy iszonyatosan nagy nyomás az emberen, gondolok csak nem tudom a digitális világ által érkező ingerekre. Tehát, hogy valahogy mintha egy ilyen hatalmas energiabefektetést igényelne az tőlünk, hogy kevesebb energiát használjunk el. Ennek van így értelme, hogy az a környezet, ami körbevesz minket, elképesztően az ellen hat, hogy lelassuljunk, és hogy kontemplációnak szenteljük az életünket, hogy ezzel mit lehet kezdeni?
Teljesen egyetértek, ez így van. A nehézség az, hogy ez ami a környezet, hogy hat ránk, pont ez a baj ezzel, hogy ez szinte észrevétlenül lopózik be az életünkbe. Tehát ezt akkor is csináljuk, hogy amikor nem is veszük észre, hogy hogyan leszünk ezzel együttműködők. Sőt, ugye, amit a Zsizsák mond, hogy utána is csináljuk, mikor már észrevesszük. Mert akkor meg azt gondoljuk, hogy ezt akkor mi választottuk. Ugye ez az önkizsákmányolásnak a lényege. Úgyhogy ezzel ellen csak úgy lehet védekezni, az ember, a kertészkedés, azt jó, hogy persze a filozófusunk maga a valódi kertben mászkál, de hogy az egy szimbolikus dolog, azt jelenti, hogy a saját lelkünket tudjuk kertészkedni, a saját közösségünket tudjuk felnöveszteni, körülöttünk lejövő embereknek segítünk. Tényleg ez a régi szabadság definíció, nem is tudom már melyik filozófus mondta, te tudod ezt, hogy fölismerjük a szükségszerűséget, hogy a tudatos társadalmi cselekvés, a közösséggel való munka az ami igazán szabaddá tud minket tenni. És ez nem feltétlenül azt jelenti, hogy magunkat kell kizsákmányolni, hanem inkább segíteni azokat, akik körülöttünk élnek, és akkor nekünk is jó valahogy. De nehéz ez, de inkább a tudatosságot hangsúlyoznám, hogy észrevegyük azt, hogy mi zajlik velünk, hogy nem kerülünk bele egy ilyen kizsákmányolt helyzetbe, aminek mi is gyakorlatilag az aktív, tevőleges részesei vagyunk. És akkor megnyitnám a kérdések lehetősége felé a teret, ha ez nem túl nagy képzavar. Annyit még ezt szeretnék mondani, hogy előre az egész beszélgetésre egy hangfelvétel készül, amiben majd a kiadó fog podcastet készíteni, viszont nincs olyan mikrofonunk, ami zsinór nélkül lenne, ezért én itt fordítani fogom a kérdéseket, hogy elhangozzanak, tehát hogy lényegesen rövidítve és összefoglalva. Úgyhogy ezért lesz ez egy kicsit furcsa, hogy minden kérdés meg fogok ismételni a mikrofonban rövidebben, ezt előre mondom. És itt volt is egy jelentkezés. Én azt szeretném megkérdezni, hogy mit gondolsz, vagy mit gondoltok arról, hogy mi az a különbség a nyugat-európai társadalmak és mondjuk a magyar társadalmak között, ami a kiégés szempontjából úgy jelenik meg, hogy a rendszer szintű faktorok, amik az egyének kiégéséhez, munkavállalók kiégéséhez vezetnek, azt a nyugat-európai társadalmakban érdeke a nagy cégeknek, vagy a nagyobb rendszereknek, mint az egészségügyi rendszernek, hogy ezeket kiküszöböljék, kijavítsák, és egy folyamatos javulás alakuljon ki, ahol a munkaerő nem megy tönkre, hanem hatékonyan szolgálja a munkaadó céljait is. Magyarországon meg ezt nem látom. Tehát én orvosként dolgozom, 30 éve Hollandiában, majdnem 30 éve Magyarországon, és jelenleg is mind a két helyen dolgozom, és én döbbenetesen tapasztalom, hogy miközben nálunk jóval magasabb a kiégés. És nem elsősorban a munkaterhelés miatt, a nyugat-európai országban inkább a munkaterhelés, amit ugye nem bírnak és adtomák tönkre, hanem azok a egyéni szinten ki nem javítható tényezők vannak a rendszerben, rendszerhibák, ami gyakorlatilag tönkreteszik a munka örömét, megbénítják a hatékonyságot, oktatás, ugye jó például az egészségügy kimagasló. De csináltuk itthon is felmérést, sokkal magasabb a kiégettség az orvosok között, Győr-Moson-Sopron megyében végeztünk 2 évvel ezelőtt egy ilyen felmérést, sokszorosabb, mint Nyugat-Európában értek a Covid után. És jelezzük a kormányzatnak, jelezzük az egészségügyi ágazati irányzatnak, és semmit nem csinálnak vele. Ugyanez Nyugat-Európában komolyan veszik, csinálnak vele. Tehát ez miből fakad? Például az, hogy mi nem követeljük meg egyénként összefogva, vagy bármilyen módon azt, hogy ez megváltozzon, ott pedig miért megy ez másként? Tehát itt ez egy társadalmi berendezkedési probléma, vagy az egyén szintjére ez hogy jelenik ez meg? Tehát ugyanaz az érdeke, mert itt is érdeke lenne a társadalomnak, a munkaadónak, a rendszernek, hogy jobb legyen és javuljon, mert mindenki jobban járna. És meg se történik meg. Ezt borzasztóan le fogom rövidíteni, miközben rengeteg érdekes aspektusa volt, csak nem fogom visszamondani, de ez a kérdés alapvetően arra vonatkozott, hogy Nyugat-Európa és Magyarország különbsége azon a téren, hogy mennyire érdekeltek az egyes országokban az illetékesek abban, hogy a kiégés problémáját megpróbálják kezelni. És akkor itt nyilván egy ilyen elég konkrét tapasztalat hangzott el azzal kapcsolatban, hogy mondjuk az egészségügyi pályán Hollandiában például azt látni, hogy erre nagy erőket fektetnek, hogy ezzel kezdjenek valamit, és hogy az embereket a pályán tartsák, meg hogy megküzdjenek a kiégéssel, tudatosítsák ezt, itthon pedig ennek nem látni jeleit, és hogy ennek a különbségnek milyen társadalmi szintű, vagy akár egyéni szintű kollektív cselekvés hiány, vagy ilyesmi lehet az oka. Jó kérdés. Nyilván, hogyha tudnánk erre jó receptet, akkor most a minisztériumban ülnénk, és ez menne már, de nem így van. De ennek ellenére azért szerintem van hasonlóság a Nyugat-Európa és a mostani magyar viszonyok között.
különbség talán annyi, ugye, hogy van ez az egyensúly a kiégéshez vezet, hogy az ember a terhelés mértéke és az erőforrások, amit oda tesznek, amivel ezeket meg tudod csinálni. Szóval szerintem fejlettebb és gazdagabb országokban az erőforrások sokkal jobbak. Tehát nálunk az van, hogy a terhelés körülbelül ugyanolyan magas, mint bármelyik más, például a kórházakra gondolok a kórházban, de az erőforrások azok nincsenek oda téve. Szóval hogy van egy ilyen nehézség. Lehet, hogy ezt egyszerűsítem. A másik pedig az, hogy hát egyszerűen nálunk ennek nincs még felismerve ennek a jelentősége, hogy ez mennyire fontos. Ugye van az, hogy láttuk, az 90-es években volt egy ilyen neoliberális egészségügyi forradalom, végig söpört egyébként Hollandián is, van is azt hiszem, hogy ahol hát közgazdászokat ültettek kórházak élére. Most is van ez, hogy kancellárokat neveznek ki a egyetemek vezetésére, hogy hatékonyabban menjen a gyógyítás. Ugye egy közgazdás mit tanult, hogy lehet hatékonyabbá tenni a folyamatot, hogyha vannak emberek és feladatok, X számú projekt, X számú ember, akkor azt mondják, hogy ha a projektek számát növeljük, és az emberek számát csökkentjük, akkor ez a hányados azt fogja mutatni, hogy sokkal hatékonyabbak. Tehát egy ember csinál meg 100 projektet, vagy 5 100-at, akkor az nyilván hatékonyabb, ha egy csinálja meg. Ugye ez matematikailag így kijön, de amivel különbözünk az, hogy Nyugat-Európában mellé tesznek egy minőségbiztosítást, hogy megnézik, hogy mi az az elvégzendő minimum, ami mellett ez a munka még jó. Ugye, mert ennek a trade-offnak van egy szintje, amikor beáll, hogy oké, lehet terhelni az embert nagyon, és lehet elvonni a munkaerőt, de van egy szint, amikor már a munka minőségének az outputja nagyon romlik, nem is beszélve az illető személyes egészségétől. Szerintem nálunk ilyen nincs. Tehát nem mérik, nincsenek mérőszámok igazán, mi a jó minőségű munka, mi a beteg elégedettség. Ezeket nem nézzük. Én úgy legalábbis nem tudok ilyet. Kint ezt legalább nézik, tehát szerintem ez is egy különbség. Tehát tesznek erőforrást mögé, és nézik a kimenetnek a minőségét. De lehet, hogy még nyilván 1000 dolog van. Még itt beszúrnék egy gyors kérdést, mert ez eszembe jutott az előadásod során, hogy említetted azt, hogy itthon jellemzően volt ez a több fázisa a kiégéshez vezető ilyen intenzitásbeli különbségeknek az útja, hogy itthon már csak az elég az utolsó pillanatban szoktak emberek mondjuk ellátórendszerbe kerülni, hogy ez például lehetne valami, nem tudom, társadalmi tudatosítással, vagy hogy mit kéne megtanulnunk ahhoz, hogy mondjuk egy olyan ponton csípjük el a saját kiégésünket, kiégés felé vezető, nem tudom, sodródásunkat, amikor még sokkal kisebb erőbefektetéssel lehetne azt kezelni. Hát például terjeszteni kell az igét, ugye? Hogy ez ilyen van, ezt föl kell ismerni, tudatosságot kell erről beszélni, észre kell venni a jeleket az ismerőseinken, barátainkon, családtagjainkon, hogy van, és akkor időben szólni, ez az elsősorban ez. Ugye és hát az öngyilkosság is nálunk még mindig magas, tehát újra nő, és ugye elsősorban most, ami nő újra, az a fiatalabb generációban, akik úgy látják, hogy nem érdemes dolgozni, tehát nagyon sok nálunk is egyre több olyan, nyilván nem statisztikailag nem tudom igazolni, de hogy jönnek olyan fiatalok öngyilkosok, bekerülnek hozzánk az esemény után, akik azt mondják, hogy hát elvégeztem az egyetemet, és beálltam dolgozni, de minek dolgozzak, olyan leszek, mint apám, aki kapott kitüntetést, munkahőse volt, és alkoholista lett, és végül elhagyott minket. Tehát, hogy van most ez egy ilyen durva példa, de hogy mégis erről van szó, hogy nem látják ebben a közegben azt, hogy miért is dolgozzunk. Szóval hogy van az? Tehát, hogy USA-ban ezt megoldották egy ilyen furcsa switch-el. Az USA kollégáim, az amerikai kollégáim szokták mondani, hogy náluk azért dolgoznak, hogy legyen pénzük elmenni nyaralni. Európában meg nem, itt azért dolgoznak, mert szeretnek bemenni a munkahelyre. Ez nem igaz nyilván, de hogy mégiscsak van egy ilyen különbség ebbe a dologba. Tehát, hogyha át tud arra tenni valaki azért csinál egy munkát, mert hogy sok pénzt keressen, akkor az rendben van, ha ez az switch megvan. De azt már nehéz megigazolni, hogy sokat dolgozza azért, hogy tényleg nagyon keveset kap, és nincs benne semmi rival, semmi öröm, akkor az nehéz. Van még kérdésünk? Nagyon érdekes volt a felvezetés, és igazán az, ami gondolkodtatott egyrészt, hogy a kiégés az mennyire a munka okozza, ugye elhangzott valamilyen módon ez. Japánban meg mint az lenne, hogy inkább ott 100 évig is dolgoznak munkában, mert lehet, hogy különben kiégnek, de tulajdonképpen a munkában is öngyilkosok lesznek, tehát ez valahogyan furcsa vonalat volt.
Igazán, ami érdekelne, hogy arról mi a vélemény, hogyha kultúrákat hasonlítunk össze, és itt ez is felmerül, akkor van-e ebben valamiféle különbség? Itt elhangzott Ázsia, Nyugat-Európa, de akár Kínát veszük, tehát hogy ebben van-e valami különbség, illetve lehet-e a kiégést arra rezonálni, hogy tulajdonképpen a felgyorsult világ az, ami egy picit ezt elősegíti. Tehát most függetlenül attól, hogy munka vagy nem munka, de az, hogy el tudjuk-e viselni azt, hogy rengeteg információ árad, és igazán, hogy ennek a feldolgozása ez visz el esetleg egy ilyen irányba, ami egy új dolog. Megint borzasztóan egyszerűsítek, elég hálátlan szerep jár meg kérdéseket nagyon röviden összefoglalni, de az egyik az arról szólt, hogy kulturális különbségek terén mit tudunk beszélni, mondjuk elég sok ázsiai példa is elhangzott, és akkor ehhez képest az európai, akár magyarországi helyzet a kiégéssel. A másik pedig, hogy a kiégés eredőjeként mit tudunk mondani a világnak az elképesztő felgyorsultságáról és információdömpingéről, ami ér minket, hogy ez hogyan függ össze. Hát az információdömpingről a Infokrácia könyvet érdemes olvasni, ugye hogy egy ilyen toxikus információs világban élünk, ahol túl sok az inger. És ebben ugye egy ilyen, mintha így mennénk, mint annak idején a Delta elején mennek azok a figurák a hóviharba, talán emlékeztek el, körülbelül úgy jön szembe a sok információ. Én egyébként azt gondolom, hogy ez egy kifejezetten a technicizált civilizációnak a betegsége az egész. Tehát nem csak nyugat, tehát a Kínában is ez van. Tehát Kínát néha úgy nézzük, mint egy tömeg volt kommunista helyet, ahol tömegközösségek vannak. Nem, hát az egy súlyos kapitalista hely, aki járt már ott, látott ezeket, hogy dolgoznak emberek. Hát az a kőkapitalizmus megy, és az más kérdés, hogy a Központi Bizottság irányítja a fejlesztést, de hogy ez ugyanúgy megvan. Ha így kulturálisan nézzük, van a Richard Lewisnak egy könyve, egy ilyen antropológiai könyve arról, hogy a Leadership Across Cultures, nem tudom, ismeri-e valaki, hogy vezetés kultúrákon keresztül. Nagyon jól leírja antropológiailag, hogy milyen közösségi kultúrák vannak különböző országokban, amik ezt másképp látják. Nagyon javaslom mindenkinek. De visszatérve az, hogy viszonylag sokat utaztam Ázsiába, és így Közel-Keleten is, és a személyes tapasztalatom az nem biztos, hogy így van, de hogy minél délebbre megyünk, annál jobban megvan ez a könnyebben hátradőlünk, és lazábban látjuk a világot. Tehát ez a fajta görög eszmény, örülünk a napnak, hanyat tudunk dőlni, és élvezzük a nyugalmat, nem kell valamit csinálnunk, nem csak akkor érezzük jó magunkat, hogyha feladatunk van, nincs ez a kényszeres, majdhogy nem addiktív, önstimuláló világ. Ugye a olaszokat szokták mondani mindig, hogy lusták, pedig hát nem, valójában tulajdonképpen az olaszok azok szerintem, akik ezt jól csinálják szerintem. Sőt, még délebbre menve is még ez jobban látszik. Tehát bizonyos értelemben szerintem északi kultúrák, nyugati kultúrák többet tanulhatnának ebből a fajta könnyedebb, fatalista, a világot befogadóan szemlélő, és nem kényszeresen alakítani kívánó, teljesítményorientált kultúr-antropológiai projektből, ebből ki kell szabadulni. Nem tudom, mond-e valamit erre? Mi volt még a kérdés? Volt egy része? Szerintem mind a kettőre válaszoltál, a felgyorsult világ volt, meg a kulturális különbségek. Olyat szeretnék megemlíteni, hogy gimnáziumban dolgozom, és 11-12-ben már 40 körüli munkának van. Tehát, hogy tulajdonképpen kondicionálva vannak erre a fajta túlteljesítésre, és hogy fiatalok mennyire jelennek meg jellemzően, hogy hány éves kortól jelennek meg úgy a pszichiátriai rendszerben, hogy problémáik vannak. És hogy ez emelkedett el számos. A kérdés a fiatalokra vonatkozott, hogy ők mennyire jelennek meg a pszichiátriai ellátórendszerben ezekkel a problémákkal, és hogy ebben volt az elmúlt időszakban változás. Szerintem egyre inkább megjelennek sajnos. Tehát az egyik, amit mondtam, az öngyilkosságok száma az ott nő a fiatalabb korosztály körében, ami egészen aggasztó.
A másik az, amit a Wecker, én nem tudom, ismétek az írásait, megfogalmazott, hogy gyakorlatilag az ember az óvodában már arra készül, hogy általános iskolás legyen, általános iskolában meg arra készül, hogy gimnazista legyen, gimnazista korában meg arra készül, hogy egyetemista legyen, tehát sose azzal foglalkozik, ahol éppen van. Tehát van ebbe egy ilyen ez jó szemléletes szerintem, tehát leírja ezt a fajta társadalmi kényszert, hogy haladni kell, tehát a haladás, most nem a jobboldali kritika miatt mondom, nem a progresszívek ellen, hanem hogy az a haladás, hogy egyre jobbaknak kell lennünk, el kell érni az elvárásoknak megfelelő dolgot, ez egy nagyon erős, és nagyon sok fiatal, aki mondjuk olyan helyekről jön, ahol ez a fajta működés, ez nem támogatja ezt, vagy nagyon is támogatja, nagyon is elváróan működik feléjük, az összeomlik ebben. Tehát azt gondolja, hogy nem, ebből nem kérek, vagy deviáns lesz, vagy depressziós lesz, mert úgy érzi, hogy meg szeretne felelni, és nem tud. Tehát ez szerintem ez nagyon kéne, hogy ez változzon. Iskolapszichológusok hálózata ugye most jobban kiépült most már, de ugyanakkor ezek egyre nehezebbek, és hát egyetemeken is, ugye van a frontális oktatás, megy, vizsgálódőszakban csomóan jönnek, hogy ők ADHD-sok, ugye a figyelemzavar, hiperaktivitás zavaruk, valami nincsen nekik olyan, csak egyszerűen ez egy fiziológiás multitasking teszi őket azzá, hogy azt hiszik, hogy azzal, mert mindenhol olvassák a nőklapjától kezdve, az indextől kezdve bárhol, hogy van egy ilyen betegség, és akkor biztos ők is betegek, és szeretnének kapni stimulást, amfetamint, hogyha ezt a diagnózist megkapják. Ugye, hogy ez nagyon gyakran látjuk, és amit arról szól, hogy nem érzik elég meg magukat ahhoz, hogy megfeleljenek azoknak az elvárásoknak, amik feléjük mennek. Ez a legrosszabb, amit a gyerekkel lehet csinálni. Tehát ugye a Winnicottnak az elég jó szülő koncepciójában is ott van, hogy nem szabad nekünk profi szülőknek, nem olyan, aki mindent tud, nem tudunk. De az egyik legfontosabb dolog, hogy ne terheljük a gyerekeket olyannal, ami olyan elvárás, ami meghaladja az adott korban és helyzetében és személyiségéhez illően a képességeit, meg a lehetőségeit. Ez a legnagyobb baj szerintem. Az összes, például anorexiásokkal sokat foglalkozunk, meg bulimiásokkal, majdnem mindenkinél az egész önkontroll problémája, az evés, az a szülői elvárásnak a csúcsa miatt alakul ki, az egyik legnagyobb faktor. Szóval szerintem ez egy pusztító, ha most ezzel ellen beszélhetek így nyíltan. Csak közben meg itt is visszajön az, ami mindig visszajön ezeknél a témáknál, hogy itt ilyen olyan mélyen rögzült társadalmi kulturális elvárásoknak, meg normáknak látjuk a pusztító oldalát, de hogy ebben hogyan lehet változást elérni. Mindig ide fog kiukadni, sajnálom csak. Meg ugye Hanna, tehát nyilván nagyon érti az ember ezeket a kritikákat, meg mindenki azt mondja, hogy persze ezek borzasztó dolgok, de hogy közben meg az a társadalmi berendezkedés, amiben élünk, az csak ennek ágyaz meg. Tehát itt ugye a kapitalizmusról mindig mondják, hogy az a nagyon túlélésének a nagyon jó képessége, hogy mindenfajta kritikát is azonnal magába épít. És kicsit itt is ez van például, hogy amikor olvassuk a mindfulness-től elkezdve, nem tudom, az ilyen önsegítő könyvekig, hogy most végigláthatatlan szakirodalma vannak, mondjuk bemegyünk egy könyvesboltba, csak az, hogy hogyan neveljünk boldog, elégedett gyereket, az ilyen leszakadnak a polcok attól a mennyiségtől. Tehát, hogy mintha itt lenne egy ilyen iszonyatos nagy feszültség abba, hogy persze, hogy nem jó, ami van, de közben meg erre rá van építve egy egész ilyen gyakorlatilag iparág, ami meg azt mondja neked, akkor csináld ezt is, ezt is, ezt is, ezt, és akkor minden jobb lesz, ami meg nyilván szintén pusztító. Ez így van teljesen. Én amit azt gondolok, hogy lehet tanácsként adni, már sokan vannak itt még azért, akik szülők is, meg nagyszülők, hogy nem érdemes folyamatosan a gyerekeket kontrollálni, elvárásokat megfogalmazni feléjük. Szerintem viszont érdemes edukálni, tehát azzal, hogy mi fontos az életben elmondani, de hogy ezzel állandóan bombázni őket, azt nem szabad. Tanároknak sem szerintem. És az is fontos, hogy arra figyelni, hogy ott kell lenni, hogyha szükség van ránk, ha kell valami, akkor segítsünk, de egyébként hagyni kell őket nőni. Ugye hogy azt írja a Remény könyvbe, hogy hát az újjászületés az kell, hogy valami kinőjön, hogy tényleg hagyják. Tehát az kell, hogy a környezetet kell megteremteni ahhoz, hogy valaki felnőjön, még ez felnőtt korban is fel lehet lőni, még jobban, tehát lehet újjászületni.
Úgyhogy, és egyébként, ha valakinek ilyen gondja van, akkor ajánlok gestalt technikákat, nem is feltétlenül ezeket a verbális pszichoanalízis, meg kognitív viselkedés terápiákat, hanem olyanokat, amivel közelebb kerül a test tudatához, mozgásához, hangjához, ezekhez, mert sokkal jobban kell egységesíteni azt, hogy kik is vagyunk. Nem csak racionalizálva, nem lehet feltétlenül racionalizálva eljutni önmagunkhoz mindig. És a jó terápiában egyébként, az egyéni terápiában az történik, hogy tulajdonképpen egy újranevelés van, főleg a fiatalok pszichoterápiájában. Egy hosszú terápiában a pszichológussal, vagy a pszichiáterrel, a pszichoterapeutával van egy olyan kapcsolat alakul ki, amit tulajdonképpen reprezentál egy újfajta szülőséget, egy megengedőt, ami mentén egy ilyen korrektív, emocionális élmény jön létre, ami kicsit korrigálja azt, ami egyébként megváltozott, és olyan kiégéshez vezet, ami egyébként nem kéne, hogy legyen. Tehát én a kiégést ezt egyébként nem akarom kitágítani nagyon, tehát ugye a Lachnak a könyve a narcisztikus társadalom, ugye megjelent 70-es években, most meg a kiégés társadalma volt, borderline társadalom is, tehát mindig vannak ilyen buzzwordök, de hogy tényleg azért ezekkel a modellekkel azért jók, mert azért rá lehet látni, és segítenek abban, hogy hogyan működjünk másképp. A pszichiátriai gyakorlatban, hogy a fiatalokhoz visszatérve, hogy azok a szorongások, amik most egyre jobban terjednek, klímaszorongás, világhelyzete, ez az egész környezeti, meg politikai globális helyzet, és az ebből fakadó szorongások, ezek nyilván részben ilyen apátiához vezető dolgok, ezek valahogy így elválaszthatók a pszichiátriai gyakorlatban, vagy megjelennek ezek? Tehát az öngyilkosságban például ez benne van, hogy az öngyilkosságok száma nő, vagy ez még azért nem tartott? Igen, hogy a újabb kérdés a fiatalok, hát mondhatjuk én talán mentális állapotával kapcsolatban, hogy azok, amikről lehet sokat hallani, különböző szorongások, klímaszorongás, világállapota miatt való szorongás, ezek mennyire látványosan jelennek meg az ellátórendszerben? Gyakran vannak, amikor valaki bejön a terápiára, és azt mondja, hogy hát ő ezt nem bírja tovább, hogy itt folyik egy háború, hogy 2 hozzátartozó meghalt a Covid-tól, és most az esetleg visszajön, és itt föl fogunk melegedni, és lassan megfölünk. És egy kicsit kisarkítva, de hogy ilyenkor mindig az a cél, hogy ezek, ha van, aki ez viszont ezzel nem törődik. Tehát vannak olyanok, akik azt mondják, hát jó, oké, hát valami összetör. Igen. Szóval van, aki azt mondja, hogy hát ezzel nem kell törődni, ezek ilyen adottságok, így ez itt van körülöttünk, ez adottság. Van, aki viszont ettől beszorong. De most ilyenkor azért nem arról van szó, hogy ezek, akik beszoronganak ezektől, ők tényleg ettől szoronganak, hanem attól, hogy az ő életükben voltak olyan események, ami miatt az ő szorongástűrése rosszabb lett. Tehát ezeket mindig a személyesre érdemes venni, hogy mitől van az, hogy ő milyen kapcsolati viszonyok miatt nem érzi magát biztonságban. Ugye, hogy félünk az ukrán háborútól, egyrészt reális, félünk a klímától, hát az is reális, de hogy ez mennyire félünk, és ez mennyire alakul minket, az attól függ, hogy mennyire vagyunk ebbe egyébként rákészülve, hogy korábbi életünkben mennyire érezzük magunkat biztonságban. És itt nem olyan biztonságban kell érezni magunkat, mint hogy a politika mondja, hogy akkor haderőt fejlesztünk, mert ez nem erre gondolok, hanem az, hogy érzelmileg érezzük magunkat biztonságban, hogy vannak megtartó kapcsolataink, terhelhető viszonyaink, partnerkapcsolatunkban, amire számíthatunk, tudjuk, hogy nem ver át, mellettünk van. Ezek, ha megvannak, akkor ezek a fajta szorongások, ezek eltűnnek. Ugye nagyon fontos megfigyelés, hogy a háborúk alatt, a háborúban álló népeknél az öngyilkosság az lecsökken. Tehát amikor konkrét veszély van, akkor az ember nem akkor az ellen küzd. Ugye főleg akkor szorongunk rossz fajtán, hogyha félünk egy kicsit a nagy szorongástól, ami majd jöhet, hogyha baj lesz, az egy rossz, az egy felemésztő, egy ilyen lassú stressz, ami kiégéshez vezet, depresszióhoz, minden máshoz. A különböző generációknál mennyire jelenik meg mondjuk a te praxisodban az, hogy viszonyulnak ehhez mondjuk a felgyorsult társadalomhoz és a felgyorsult világhoz, és az ebből fakadó akár kiégéshez, mert mondjuk én azt hiszem X generációs vagyok, én még egy lassú világban nőttem fel, abban voltam gyerek, az én szüleim meg pláne, de az utánunk következő generációk már lényegében ebbe szocializálódtak bele, hogy egy gyors internet által meghatározott világban nőnek fel.
Nekünk is nehezebb, idősebbeknek, vagy nálam idősebbeknek ezt megszokni, bár mi igazából beleszocializálódtunk, de akik már belenőttek ebbe a történetbe, és így lépnek fel gyerekként, hogy nekik ez a mindennapi norma. Ahogy beszéltünk róla, ugye, meg te is mondtad, hogy a 10-20 éveseknél is nagyon látványosan kimutatható az, hogy mennyire szoronganak a mindennapi problémáktól. Mennyire elválasztható az, hogy most generációsan, hogy fogalmazzam meg, talán érted, hogy milyen hatást vár ki az X generáció és az annál idősebbekre is, milyen hatást vár ki a jelenlegi felgyorsult társadalom a fiatalabb generációk, amik a 2000 után születtek. Még egy generációs kérdés azzal kapcsolatban, hogy a felgyorsult világhoz, ha mondhatjuk így összefoglalva való kapcsolódás, vagy ehhez kapcsolódó viszonyban mennyit számít az, hogy ki az, aki ebben mondjuk beletanult, vagy lassabban jelent meg az életében, és idősebb, és neki is ehhez alkalmazkodnia kellett, ahhoz képest, aki már ebben szocializálódott, és ebben született bele. Sok kollégám foglalkozik egyébként olvasni is erről, hogy a generációs problémák, X-generáció, boomerek, ki mit csinált, millenárisok, vagy milyenek, mit gondolnak. Ez nagyon jó arra, hogy az ember így leírjon dolgokat, de szerintem félrevezető sok tekintetben. Tehát az egyéni praxis azt mutatja, hogy nagyon különböző életutak vannak, függetlenül attól, hogy valaki hány éves. Tehát, hogy sokkal fontos, ez is fontos, hogy miben nő fel, de az, hogy a személyes fejlődése, élményfejlődése gyerekkorától felnőtt koráig hogy történik, az a meghatározó. Tehát bizonyos értelemben persze mondhatom, hogy az én generációm szerintem szerencsés, mert egyrészt nem volt világháború, olyan 66-ban születtem, másrészt fölnőttem egészen 80-as évekig, még nem volt komputer, meg mobiltelefon, tehát hogy egy ilyen az a fajta bizonyos értelemben egy ilyen klasszikus, romantikus világban, egy kertvárosban, de nem falun nőttem fel ráadásul, tehát hogy egy ilyen fajta kontemplatív, inger szegény, de a fantázia dús világban nőttem fel. Ugye, és közben aztán belecsöppentem ebbe, és jól látom a különbségeket. Na most, aki ebben nő fel, annak viszont néha ez teljesen természetes, és hát amikor én sokkal foglalkoztam nem gyerekekkel, inkább kamaszokkal és fiatal felnőttekkel, akik függők, internetfüggők, elsősorban játékfüggők, multiplayer gémek, ugye Second Life galaxisokban utaznak, és ott látszik, hogy nekik ez nem feltétlen, néha én is úgy kezeltem az elején, hogy hát ez egy elmenekülés, és az is egyébként, de hogy mégis személyesen nekik az egy valóság, tehát egy megteremtett valóság, azért, mert már nem abból jönnek. Tehát van itt egy olyan változás is, amit még most nem látunk, ami lehet, hogy majd 50 év múlva már másképp látjuk őket, mint hogy velük mi történt, akik ebben nőttek fel. Azon lehet mindig gondolkodni, hogy ez egy jó tendencia, vagy nem. Ugye mindig van egy ilyen, hogy az ember, mikor idősebb lesz, azt gondolja, hogy régen jobb, de jobb volt, hogy ezek a klasszikus, nosztalgikus élmények, ezek előjönnek, de azt szerintem fontos, hogy minden generációban vannak, akik jól megtalálják a helyüket, és vannak, akik egyáltalán nem találják meg, és az elsősorban inkább a személyes élménysikon mozog, mint hogy az, hogy hány évesek, vagy milyen környezetben, ebbe a technikai környezetben, hogy kerültek bele. Ugyanez van, még az addikcióval is, ugye az, hogy valaki addiktív lesz a szerekre, alkoholra vagy játékra, nem feltétlenül attól függ, hogy ezek a szerek elérhetők-e. Ugye ez a mostani drogpolitikában is ez az egyik nagy szakmai vita, hogy a hozzáférhetőség az csak egy faktor, ugye az a személyiségfaktor, meg a felvilágosítás lenne a másik, amit nem foglalkoznak, csak a tiltással. Úgy látom, hogy nincs több kérdés, ami olyan szempontból nagyon szép, hogy pont a tervezett időnk végére érünk, úgyhogy ez nem is lehetett volna szebben tervezni. Mutassak még két. Persze. Nem biztos, hogy ide tartozik. Ugye, hogy a mostani corporate culture-ben ilyen motivációs diákat szoktak fölvetíteni. Ugye ez hogy motiválják a munkavállalókat arra, hogy ugye akkor dolgozol jól, hogyha úgy érzed, hogy azt írja a szöveg, hogyha minden úgy tűnik, hogy kontroll alatt van, akkor nem vezetsz elég gyorsan. Ugye ez egy autóversenyző mondta, és ez erre hajt, hogy te úgy élj, hogy abszolút kimerítsd magad, és veszítsd el a kontrollt, és már nem kell, hogy kontrolláld, nem kell figyelj a saját szükségleteidre, elég, ha ezt megengeded magadnak, ezt a flow-t, ugye? Van
a corporate HR-ben flow tréningek vannak, hogy hogyan érheti el az ember a flow élményt úgy, hogy marketing projekteket tervez. Ugye nagyon, ez egy bizarr dolog szerintem. Aztán mi van? Viszont ez már jobb egy kicsit. Ugye azt mondja Bill Gates, hogy ha van egy nehéz feladat, amit el kell végeztetni, akkor egy olyan embert választok rá, aki lusta. Miért? Mert ő biztos egy könnyű megoldást talál rá. Ugye, ebben már azért van valami, tehát lehet érezni, ez szerintem ez barátibb, és ezt szokták még mindig nyomni. Ezt saját tréningekben is megkaptam ezeket a képeket, ezt onnan vettem. Ugye, mi is ez? Ezt már nem is értem. Tehát valamint ez az almával, ugye a Steve Jobs mondja, hogy nem az a lényeg az, hogy fókuszálni azt jelenti, hogy igent mondja azokra a dolgokra, amit szeretnél csinálni. Ez egyébként ez jó szöveg. Hanem az, hogy nemet tudjál mondani azokra, amit kimerítenek. Ugye ez egyébként jó. Tehát ebben van egy olyasmi, hogy hogyan tudjuk magunkat megvédeni az ellen, hogy önkizsákmányolók legyünk. Na, hát ezt még így ide tettem a végére. Nagyon szépen köszönjük, és nektek is itt voltatok, és folytatódik hamarosan a 2 hét múlva? 2 hét múlva, akkor nem én leszek a házigazda, nem Pap Eszter, és ha jól tudom, akkor a B-lagy kapcsolatról lesz szó, úgyhogy elég más telepekre utazunk, de érdemes követni a kiadó oldalát, még elég sok őszi-téli programunk lesz. Köszönjük szépen! Köszönjük!